Viccen. Így jó. És ott van egy gomb, azt meg nyom meg. Jó, ez arcig. Ott egy gomb. Jó. Hallod? Na jó, de hát nekem mozog a Nem kezem. baj. Nyom meg. Na jó. Nem, mert van. A híd Na, jó lesz az. Közben most. Na gyere, Adi. Gyere. Na. Ezért? Ide, ajci mellé, gyere. Ide, ajci mellé. Bomi, gyere te is. Nem fáj. Na, gyere. Na, tényleg, gyere ide, ajci mellé. Na, te is, Bomi. Akkor csináld, ajci. Boti, gyere te is, be legyél benne.